Sziasztok! Sziasztok! Mai nap nem egy hagyományos unboxinggal jelentkeztünk, hanem egy termék tesztet, egy speciális kihasználását egy terméknek mutatjuk be. Ez nem egy új termék, ez a Racom Ray 80 GB-s eszköze, 2 éves múlttal rendelkezik, de eddig az ügyfelek nem minden feladatra használták, és most egy extrém feladatot mutatok meg nektek. Eddigi nagyságrendben 4-5 km távolságra rakták fel a Racom Ray 80 GB-s eszközét, ugye, ami szabad frekvencia Magyarországon. Ez a Racom Ray 3-as, akár 10x10 gigás átvitelt is tud produkálni, és ha megfelelően lövik össze és tervezik, akkor ezt egész nagy távolságon is meg tudja ezt tenni nekünk. Erre mutatunk egy példát, amely tesztben segítkezett nekünk a Mikrotik Kft-től Kis Ottó, és mutatott pár tesztadatot küldött át számunkra, amit majd kicsit kielemzünk, beszélünk róla, és majd megmutatunk nektek is. Az volt a célja Ottónak, hogy 5 giga feletti átvitelt próbáljon elérni. Ez a finomítások után valószínűsíthetőleg sikerülni is fog neki. Nézzük meg, hogy mit tudtunk elérni, milyen adatokat kaptunk az első beállítások után, amik még nem tartalmazzák a finomításokat. Zsombor, mit láttál a diagramokon? Hát maga a link adatai és a diagramok alapján is ezzel az eszközzel nem kivitelezhetetlen ezen a távolságon a célsebességnek az elérése, mivel bőven az eszköznek a képességein belül van, mind kimenő teljesítményben, mind érzékenységben. Szerintem a linken kb. Olyan 6 gigabit lesz majd a target sebesség, ami elérhető lesz. És igen, ez meglepő, mivel ez egy 80 GHz-es link, és általában 60 és 80 GHz-nél nem gondolnánk azt, hogy nagyobb távolságra használjuk őket. Ugye általában ez a 10 kilométeres felhasználás az eddig szinte csak a ilyen 24, 18, 17, 10 GHz-es linkeknek volt a játszóter, mondjuk úgy. Persze ezek a alacsony frekvenciás linkek tudnak akár nagyobb távolságot is, de eddig a 60 és 80 GHz-et azt inkább ilyen utolsó, tényleg ilyen last mile linknek használták, ilyen 1-től mondjuk 5 kilométeres hatótávolságig, de úgy néz ki, hogy a Racom Ray az már így tesztben is bizonyította arra, hogy ez nem kivitelezhetetlen az ilyen 10 km körüli távolság áthidalása, ugye bőven multigigabites sebességgel. Zsombor, ezt a Racom hogy oldotta meg? Nyilván, hogy nagy a jelérzékenysége a rádiónak, egy nagyobb kimenő teljesítményt is tud produkálni, mint a hasonló 80 gigás linkek, amit a piacon vannak? Hát igazából ugye alapvetően a Racom Ray 3-nak ez a 80 GHz-es verziója, ez a 80 GHz-esek között tényleg elég nagy kimenő teljesítményt tud. Szoftverlicenszel akár 20 decibel kimenőt is tud. Igaz, hogy ezek a 20 decibeles kimenők, ezek az alacsonyabb modulációra és a kisebb rasterre vannak, de nagyobb raster esetén is relatíve magas a kimenő teljesítmény, mert például ilyen 128 QAM környékén is tud ilyen 13, 14, 16 decibelles kimenő teljesítményt. Igazából van egy részletes táblázat, amit a használt utasításnak a 247. oldala környékén megtalálhattuk, amiben benne vannak a rasterek, a sebességek, milyen sebesség elérhető, milyen moduláció mellett, és van egy másik táblázat is, ami írja azt, hogy milyen modulációk esetén milyen kimenőket lehet használni, és mondjuk ez még azért is érdekes, hogy ezt a 10 kilométeres hatótávolságot át tudta hidalni, mivel nem kellett hozzá extrém nagy antenna. Igazából a standard 60-as vírus antennával, amivel általában ezt a linket szokták használni, ezért is megoldható ez az áthidalás multigigabittel. Reményeink szerint, amikor meg lesznek a finom hangolások, egy ilyen 6 gigabit átvitelt el tudhat érni a link. Tesztelés folyamán azt el kell mondani, hogy alapvetően ott is azt szerettem, hogy úgy teszteljük, meg mi is azt szeretünk, hogy úgy teszteljük, hogy ez egy komoly besőt is kiáll a link, és kap is ilyen terhelést. Alapvetően az ilyen magasabb frekvenciáknál a levegőnek a páratartalma
és a víz az problémákat okozhat. Igaz, hogy ez egy 80 GHz-es link, de alapvetően a Otto elmondása szerint elég jó esőt is ki tudott bírni. Igaz, hogy nem a végsebességgel fogja ezt megtenni, viszont nem lesz link szakadásunk. Így van. Mivel a Rakomnál van mind adaptív moduláció, mind adaptív kivenő teljesítmény, ezt elég jól lekezelte a link. Sőt, ugye be is lehet azt vele állítani esetleg olyan esetben, hogyha több linket üzemeltetünk, hogy tudja jelezni a alatta lévő eszköz felé, hogy mondjuk linkkiesés van, és akkor nem lesz egy ilyen fleppegés a átterhelések esetén. De amúgy meglepő módon ezen a távolságon is egy elég rendes esőt is elég jól lekezelt a link szakadás nélkül. Igaz, hogy már közel alacsony modulációt használt, de stabil maradt. Stabil maradt, ami a egyik link tervezésnél egyik legfontosabb feltétel, hogy ne csak a sávszélesség legyen magas, a stabilitás is magas maradjon. Az eszközről annyit lehet elmondani, hogy van egy 10 gigabites SFP portja, amihez a gyártó ajánl használni egy kiegészítő tömszelencét, hogy könnyebben lehessen azt applikálni az eszközhöz, és vannak egyéb kiegészítő eszközöket, amikkel ugyanis részen nem lehet ezt a vagy sebességet ugyanúgy levenni, mint optikán. A mi termékfalunkban megtaláltak hozzá egy elvek kültére gyártott 30 méteres optikai kábelt, ami legtöbb esetben alkalmas arra, hogy a távolságot a torony teteje és az alja között megoldja. Az optikai átkötésben és ezt a 10 gigás átvételt meg tudja ugrani az eszköz, annélkül, hogy bármilyen interferencia jelenkezne rajta. Ez a link nagyságrendileg 2,9 millió forintba kerül, úgy, hogy mindent beleraktunk, és ez a legnagyobb licenszel van, a legnagyobb kimenővel van, a legnagyobb elérhető antennával, és mindenféle kiegészítővel. Nyilván, hogy valakinek nem erre van szüksége, akkor egy olcsóbb megoldásban is tud gondolkozni, másképp licenszelhető, más licenszek ugyanúgy megvásárolhatók a termékhez, 2,5 gigás és 5 gigás licensz is rendelkezik a termék. Igen, valamint ehhez szeretnék annyiban csatlakozni, hogy a Rakomnál az újabb gondolkodásmódnak a része az az, hogy ha megveszünk egy ilyen rádiót, igazából az igényeknek testre tudjuk szabni azt, hogy mennyit fogunk költeni a linkre, mivel a hardware ugyanaz, és hogy a későbbiekben szeretnénk bővíteni az eszköznek a képességeit, van lehetőségünk arra, hogy licenszel növeljük például a sávszélességet. Vagy extra kimenő teljesítményt. Igen, szóval például megvesszük a rádiót, mondjuk alkalmazzuk tényleg egy ilyen last mile szenárióban, amikor mondjuk letelepítjük egy ilyen 3 kilométerre, és mondjuk csak 2,5 gigabitet használunk rajta, akkor ilyen konfigurációba is lehet licenszelni az eszközt, viszont hogyha később változik a hálózatnak mondjuk a topológiája, vagy máshová kell feltenni egy nagyobb teljesítményű linket, akkor nem szükséges beruháznunk egy teljesen új rádióra, egyszerűen elég, hogyha szoftveres licenszel bővítjük a jelenlegi rádiónak a képességeit. Ilyenkor csak bele kell másolni az új licenszt a rádiónak a menüjébe. Igen, igazából ez egy nagyon egyszerű folyamat, pár klikkelés, és felbővíthetjük a rádiónkat szignifikánsan nagyobb teljesítményre. Úgyhogy nem kell hozzá új hardvert vásárolnunk. Hál' Istennek a Rakomnak nagyon jó, egyszerű a menüje is, nem lehet rajta túl sok mindent állítani, majd, hogy nem egy transzparens bridge-ként tud dolgozni, nem igényel akkora tudást, hogy az ember egy ilyen komolyabb link, nagy átvételű linket is beállítson. Zsombor, te még mit mondanál el arról, hogy mire kell figyelni telepítéskor? Hát a telepítéskor nagyon oda kell figyelni az ilyen jellegű, magasabb frekvenciás rádióknál, de igazából amúgy bármelyik rádiónál, hogy legyen elég szabad rálátása a linknek, legalább legyen 5-6, jó esetben 10 méteres szabad látótér, hogy ne legyenek reflexióink, akkor valamit nagyon fontos az, hogy a rádió telepítése során mondjuk olyan árbócot használjunk, ami kellően merev, mivel ezek a rádiók nagyon érzékenyek arra, hogyha bemozdulnak üzemeltetés közben. Igaz, hogy mondjuk ebben az esetben mondjuk egy ilyen Ré 3-as meg 60-as antennával nincsen olyan nagyon szignifikáns szélterhelésünk, mert maga az eszköz tényleg könnyű, kompakt, az antenna is relatíve
kicsi átmérőjű, szóval igazából nincsen nagyobb szélterhelése, mint mondjuk egy komolyabb, klasszikusabb 5 GHz-es, mondjuk egy 29 dB-s víruszantennának. Viszont arra oda kell figyelni tényleg, hogy az árbóc az kellő merev legyen, kellő szabad rálátás legyen a rádiónak. A rádiót ne a lapos tetőnek közepére rakjuk, ahol igen. Első után megáll a víz, mert az egész tető akkor egy reflexiós irányt fog neki visszaverni, és már csillapítani fogja az eszközt. Mondjuk nyáron például, hogyha nagy meleg van, akkor az szóval nagyon sok párát fog generálni, ami szintén zavarhatja a rádiónkat, valamint arra kell nagyon odafigyelni, hogy a polaritás megfelelő legyen mindkét rádió esetén, és lehetségesen minden legyen vízszintes és függőleges a telepítések során. Így van. Ezek után már ne úgy gondolkozzatok egy ilyen rádióba, hogy miként szoktátok telepíteni, próbáljátok ki extrém körülmények között is. Nyilván ennél a távolságnál sokkal pontosabb összelövést igényel, mert jobban össze kell hangolni a két oldalnak a két polárját is, és több időt kell rászentelni igen. összeállításhoz. Igen, hát még ugye a másik mondjuk ilyen tanács, hogy ilyen jellegű rádióknál mindenféleképpen időt kell arra fordítani, hogy megfelelően össze legyenek hangolva, mert nagyon érzékenyek, nagyon irányérzékenyek, nagyon kicsi a nyaláb mindkét oldalon, és akár a fő nyalábnál is 2-3-4 decibelt is veszhetünk azzal, hogyha egyszerűen főnyaláb szélét találjuk. Igen, hogyha pár vonás eltérés van a két szög között. Mert igazából ilyen rádió esetén már nem is arról beszélünk, hogy egy adott szögön belül álljanak össze, hanem még a szögön belül is finomabb hangolást igényelnek, főleg nagyobb távolságokon. Szóval mindenféleképpen időt kell rá szánni, és hogyha kell, akkor érdemes megismételni. Hogyha az üzemeltetés során azt veszük észre, hogy 1-2 decibel hiányzik, akkor mindenféleképpen érdemes újra hangolni, ellenőrizni a csavaroknak a lehúzottságát, stb. Valamint érdemes előre megtervezni a linket alaposan, számításba venni a gyári veszteségkalkulátorok alapján, hogy mi lesz a target érzékenységi értékünk, mi lesz a kimenő teljesítmény értékünk, milyen modulációkat érdemes azon a távolságon használni. Körültekintést igényel, de hogyha meg vagyunk vele, akkor relatív ezt egyszer kell megcsinálni, mert a rádió az nagyon stabilan és jól üzemel hosszú távon, szóval nem igényel később sok karbantartást. Így van. Használjátok bátran, próbáljátok extrém körülmények között. Sziasztok! Sziasztok!